ahogy mondtam, üdvözlöm Önöket. És basszák meg. Ez az én börtönöm. Halljam, név, börtön, büntet. Zséros fia. Balmazújváros. Halálra lovagoltam egy férfit. András vagyok Mezézomborról. Lefeküdtem a saját feleségemmel. Peti vagyok, Helaosztok Nyíregyházáról jöttem. Lecomiztam 2 embert. Érik a szőlő, hajlik a vesző, vadon a levele. Júli Ibonyka vagyok. Nagy hátrú. Rajcsi szelet. Szilvia vagyok. Hajdúszoboszlóról jöttem. Loptam a bautból. Halljam a nevét. Túlbau. De szólítson csak Jauskának, mert anyu is úgy hív. Kollompár.